Sziasztok, és nagyon örülök, hogy itt vagytok velem ismét. Ez már egyhuzamban a második tanulós vlog. Ha még esetleg nem találkoztunk, akkor Vanda vagyok, és általában divat, szépségápolás és tanulós témában szoktam megosztani tartalmakat itt a YouTube csatornámon. Ez mostanában egy kicsit a tanulás felé redukálódott, mint ahogy ezt valószínűleg már észrevettétek, amit amúgy nem szoktatok bánni, mert én tökre úgy vettem észre, hogy szeretitek ezeket a jellegű tartalmakat, viszont ha követnétek másmilyen platformon is, és szívesen látnátok tőlem másmilyen tartalmakat, akkor az Instagram profilomon egy kicsit vegyesebb tartalmakat szoktam megosztani. Na de, most legyen itt szó a mai videóról, ami egy tanulós vlog lesz, vagyis hát egy ilyen vegyes napi vlog, tanulós vlog, ugyanis ma egész nap itthon vagyok, és online lesznek óráim, illetve tanulnom kell, mert tényleg jövő héten elkezdődik a vizsgai időszak, ami azért egy kicsit ijesztően hangzik itt az utolsó hajrában. Szóval eléggé kezdenek összesűrűsödni a dolgok, és nem állok annyira jól a felkészüléssel, mint ahogy szerettem volna. Úgyhogy a mai napra a terv az, hogy lesz néhány online órám, amin részt kell vennem. Az egyik hamarosan kezdődik is, úgyhogy szerintem lassan kipakolok, és becsatlakozom. A tanulás mellett még valószínűleg délután lesz egy fotózásunk Laurával, amire szerintem szint úgy elviszlek benneteket, viszont a délelőtt az mindenféleképpen hatékonyan és produktívan kellene, hogy teljen, úgyhogy szerintem csapjunk is bele. Múltkor is megmutattam, úgyhogy most is megmutatom a szokásos tanuló szettemet. Szerintem nem fogtok meglepődni, hogyha azt mondom, hogy nemet és ezt készülök, csak egész nap itthon tanulás van. A felső az egy sima fehér felső az F&F-től, a nadrág pedig egy H&M-es naci, ami egy ilyen varrásmentes edzőnaci, és én nagyon-nagyon szeretek ezekben tanulni, úgyhogy a kényelem, mint elsőleges szempont ma is nyert. Most lett vége egyébként 2 órámnak, és már dél elmúlt, szóval lassan arra jutottam, hogy valamit ebédelni is kéne, viszont ma biztosan nem fogok főzni, úgyhogy szerintem majd rendelek valami kaját. Viszont ez azt jelenti, hogy most kezdtem el így
nagyjából az effektívebb tanulást, és ami rohadt idegesítő, hogy felújítás van a szomszédban. Szóval a munkások itt mászkálnak kint a folyosón, és beszélgetnek, és ráadásul nyitott ajtónál vágják a csempéket, vagy én nem tudom, de borzasztóan hangos. Úgyhogy amúgy is szoktam zenét hallgatni tanulás közben, viszont ilyenkor ugye elviselhetetlenül magas hangerőre kell vennem, hogy ne halljam őket, és az viszont már borzalmasan zavaró. Úgyhogy hát valószínűleg, hogy holnap már nem az itthonról tanulok opciót fogom választani. Minden esetre ma már nincs értelme bevenni a városban, meg készülnem is kell majd délután Laurával a fotózásra. Úgyhogy ezt még ki kell bekelnem valahogy, és nyilván lassabban fogok haladni, mint ahogy kellene, pedig borzasztóan sietnem kéne, mert tényleg csigatápóban tolom a dolgokat. Mutatom, hogy így nagyjából lássatok. Most tartok a 11. tételnél, próbálom előre letvenni az egészet, és mivel ezek azért elég fontos alapdolgok, így hozzáolvasom a tankönyvet is, és érzetelek mellette, ami borzasztóan hosszú időt vesz igénybe, szóval itt kellett volna tartanom körülbelül egy héttel ezelőtt, és a héten pedig tartanom kéne, hát úgy konkrétan valahol itt, és hát amint látjátok, azért ez elég combos mennyiség. Közben egyébként még azt megmutatom, hogy sokan kérdeztétek erről a füzetről, hogy ugye ez egy kidolgozott ételsor, és én úgy szoktam nyomtatni, hogy egy A4-es oldal, és a következő A4-es oldal ugye így üres. Ezt azért, erre azért van szükség, mert ahogy látjátok itt is, így maga a jegyzet mellé tudok jegyzetelni, és hát nem tudom, nekem valahogy ez vált be, hogyha mondjuk órán vagyok, és órán egy adott tételsort, egy adott tételt veszünk át, akkor mellé jegyzetelek, és nekem ez így szokott működni. Only thing that matters.
Szóval így néz ki nagyjából a tanulás közbeni állapot. A múltkor kértétek, hogy mutogassam meg, hogy így nagyjából mi van az asztalon, ami közben tanulok, és hát ugye kezdjük itt egy kidolgozott tételsorral, tankönyv, ezeket általában így eszenciálisan egymás mellett tartózkodik. Szoktam ide hozni magamnak lapot, sima A4-es lapot, amire esetleg tudok jegyzetelni. A laptopom az általában mindig így itt van készenlétben. Krémek, mert általában mindig ilyenkor szokott rám jönni az, hogy száraz a kezem, vagy száraz a szám, úgyhogy ezeket általában ide szoktam dobni magam mellé. A kajaszektor. Szoktam valami nasit kirakni magam mellé, most jelen pillanatban epret nasolgatok, illetve fontos, hogy mindig van mellettem víz, mert amúgy hajlamos vagyok abszolút nem odafigyelni arra, hogy iszom vagy eszem a telefonom. Ezen szoktam ugye általában a Forestet használni, illetve zenét hallgatok rajta, és tollak, valamint szövegkiemelők. Úgyhogy nagyjából ennyi itt a dolog. Most végeztem azzal a négy tételemmel, amit át szerettem volna rágni, és most már 1:30 elmúlt, legalább csöndben maradtak a szomszédban, úgyhogy ez nagyon-nagyon jó hír. Viszont lassan ebédidő van, és ma biztos, hogy nem fogok főzni, szóval rendeltem magamnak valami kaját, és amíg azt várom, hogy megjöjjön, addig átismétlem azt a részt, és utána pedig szerintem lassan el kéne kezdeni készülődnöm. Közben pedig elkezdtem nagyjából összeválogatni a szettet a mai fotózásra, és hát megmondom őszintén, hogy szerettem volna már valami tavasz-nyári dolgot fotózni, viszont az időjárás nem feltétlenül biztos, hogy ezt akarja. Mondjuk most jelen pillanatban süt a nap, de nem tudom, hogy mennyire lesz hideg. Végre megjött az ebédem! Ezt a helyet egyébként nemrég fedeztük fel, viszont mind a ketten Ádival nagyon-nagyon szeretjük, és elég gyakran szoktunk rendelni tőlük. Such a nice, easy, quick way to style your hair. It's like a little hot brush, which is amazing. So I just like to run this through the ends of my hair. I try not touch the top of my hair, just because... Na fiúk, lányok, most jöttem haza Laurával a fotózásról. És oda nem vittem a kamerát, úgyhogy erről most nem mutatok nektek képkockákat, majd a végeredményt az Insta profilomon valószínűleg úgy is látjátok, úgyhogy addig is kövessetek ott is, hogyha van kedvetek. Lassan le is zárom szerintem ezt a napi vlogot, mert tudom, hogy annyira nem szeretitek végignézni a hosszabb tartalmakat, úgyhogy... Volt itt ma minden, mi szemszájnak ingere, tanulástól elkezdve minden egyéb dologig, és hogy egy kicsit levonjam a konklúziót így a mai nap tanulásából, holnapi nap valószínűleg bent leszek a városban, mert sajnos nem tudom kivitelezni ezt itthonról, pláne így, hogy most a szomszédban felújítás is zajlik, azért ez egy kicsit zavaró tényező tud lenni, illetve...
Hát, mivel itthon vagyok, ezért főleg a házi munka dominál ilyenkor, és tényleg nem tudok effektíven haladni. Úgyhogy lehet, hogy holnap viszek benneteket magammal. Még ezt nem döntöttem el, mert a könyvtárban lehet, hogy egy kicsit nehezebben fogok tudni videózni. Viszont lehet, hogy elviszlek titeket magammal, és akkor megmutatom, hogy hogyan zajlik. Látjátok, hogy hogyan zajlik itthon egy tanulós napom, illetve láthatjátok, hogy hogyan zajlik akár a könyvtárban is odabent. Elkezdenek lassan, mert szerintem még megvágom ezt a videót, és akkor lehet, hogy ki is tud kerülni. Nagyon örülök, hogy itt voltatok velem, és remélem, hogy velem tartotok legközelebb is. Hogyha bármi kérdésetek van, tudjátok, a komment szekcióban vagy Instagramon is feltehetitek, és igyekszem mindenkinek válaszolni. Legyetek jók, sziasztok!